Mindenhol csak Hammer. Már minden paraszt ilyennel jár. Öcsém, ez a Verda beszarás! Nézem a Madagaszkárt, miközben vezetek! Milyen zenét kedvez Gloria? A hippohoppot, yeah, baby! Ezek az állatok olyan kibaszottul viccesek, hogy bele se kell néznem a tükörbe! Igen, Rumsfeld! Jó napot, segíthetek? Igen, a lányomnak keresünk valami személyre szabott kocsit. Megérkeztek már az új bulémiás modellek? Ez egy 96-os szedán. Kitűnő fogyasztás, légzsák és AM/FM rádió. Gyönyörű, apu, ez a kocsi kell! Na, várj egy percet meg. Erről itt mit tud mondani? Ó, ez csak egy öreg tank, amit a hadat üzenek az áraknak reklámokban használunk. Visszatérve a szedához. Ne, lassan kis ravaszdi, átlátok a szitán. Ide jöttünk, hogy vegyünk egy kocsit, erre belógatja ezt a tankot, azt várva, hogy majd nem érdekel. Lehet, hogy hülye vagyok, de egy valami biztosan nem vagyok. Mégpedig hülye, az nem vagyok. Követelem, hogy meséljen erről a tankról. Ha minőséget szeretne, ne keressen tovább. Ezt már szeretem. Milyen a biztonsági felszereltsége? Milyen jóképű kérdés. 10 centis edzett acélvédi a lányát a rakétatámadásoktól. És ez a szedán véd a rakétatámadásoktól? Sajnos nem. Na, hallod, ezt nem véd a rakétatámadásoktól. Ez a lényeg, ezért vagyok itt. Ezt nem mondod komolyan, ez egy 30 tonnás harcigép. De ha jól belegondolok... Említettem már, hogy ez egy tank. Elkelt. Mehet, Lois, kinyithatod a szemed. Basszus kulcs! Vettem egy tankot. Elment az eszed? Megmutatom az ágyút. Mi a szar? Ne. Peter, lerobbantanád nekem a törölköző tartót? Köszönöm.